maxisba. De jó lesz az, 84-essel német Szilárd. Indugattyús Brembo féknyereg, dugig van G-szenzorral, tehát konkrétan megcsúsztatni biztos, hogy lehet a felirat, mert ugye Franciaországban érkezett az a fajta átutalás, ami miatt most ezen a versenyen részt tudnak venni. És jön az 56 éves Buda! Húzd meg a kézi! Van eredményünk, gyerekek, első kör. Nyuszi, imádlak. Te fiad, ezt szóltak magjaidat, az ezzel belőle. De szépen elmegy a bateria. Nem véletlenül ilyen 150 kilót elsporolni egy autó. Na nézzük akkor az egyes golfot, nagyon durván, okozd meg! Jó van, a menetjegység elviszi a 17-es kerékpárt. De ez is jó idő lesz egyébként. Párban az amatőrök között. Ott van Fókusz, bevezet patkára! Ádám! Középmotorossá avanzsálódott innentől kezdve a felül. Nagyon durva! Hopp, autósan! Ne fékezzél! Ez az!